Készítsünk el együtt nagyon sok rendelést 24 óra, másfél percben. Nagyon hálás vagyok, hogy ilyen sok rendelés érkezik be tőletek, és ilyen lelkesen vásároltok a pólókból és a pulcsikból. Úgyhogy először kinyomtattam a megrendeléseket, majd ahhoz összekészítettem a termékeket, amiket rendeltetek, és a hozzátartozó feliratokat. Közben kiszaladtam egy személyes átadásra, és folytattam a rendelések összeállítását. Most már nem nyomdában készülnek az új termékek, hanem itthon készítem nektek. Úgyhogy először összeraktam a csomagokat ajándékokkal, kis meglepetésekkel együtt, majd jöhetett a legkedvesebb része, a vasalás és a feliratozás. Mivel ADHD-s vagyok, ezért nagyon sokszor ellenőrzök mindent, hogy biztosan a jó termékekre a jó feliratok kerüljenek, de szerencsére oda tudok figyelni annyira, hogy ez jól működjön. A nagyon sokszor azt jelenti, hogy 5-ször, 6-szor, 7-szer is ellenőrzök mindent. A webshop 1 éve indult, és most érkezett el ez az idő, hogy annyi megrendelés érkezik, hogy most már ilyen cuki kis futártasokban mennek ki a csomagok, és ez nekem egy ilyen nagy mérföldkövet jelentett. Miután összeállítottam a csomagokat, elkészítem a számlákat és a Foxpost címkéket, még ekkor is ellenőrzöm még egyszer az összes megrendelést, majd mehet be a csomagba, és irány a Foxpost automat.